2015. március 25-én nagyon nagy szeretettel köszöntöm Önöket. Önök Lengyeltóti város hírműsorát látják. Jó estét kívánok! Híreink után bemutatjuk dr. Szinger Évát, a hatósági iroda vezetőjét 9 percben. Március 13-án a fonyódi kishuszárok jártak a Kincsem óvodába és a Fodor András iskolába. Látogatásukról készült 21 perces kisfilmünket láthatják. Folytatjuk a Magyar Nemzeti Bankot bemutató sorozatunkat, ma a megtakarításaink helyét és a Hitelek károsultak című kisfilmet láthatják. Híreink. Lengyeltóti város önkormányzat képviselőtestülete 2015. március 26-án, azaz holnap csütörtökön 14 órai kezdettel tartja soron következő ülését, melyre tisztelettel, szeretettel várja a lakosságot. Egy-két napi rendet kiemelnék. A szociális igazgatás és szociális ellátások helyi szabályairól szóló önkormányzati rendelet módosítása, a temetők és a temetkezés rendjéről szóló rendelet módosítása, Lengyeltóti város gazdasági programja 2014 és 2019 között, Lengyeltóti város önkormányzat 2015. évi közbeszerzési terve, közterületek, közintézmények elnevezésének felülvizsgálata, alapítványok, egyesületek működési támogatásáról beszámoló, Lengyeltóti város intézményeinek és közvilágításának villamosenergia ellátása 2016-ban, és sok egyébről is tárgyal a képviselőtestület. Ha szeretnék tudni, hogy születnek a döntések, holnap délután 2 órára legyenek szívesek elfáradni a Városházára. A Varga Flexo Kft. Takarítót vagy takarítónőt keres, napi 4 órás munkaidőben csökkentett munkaképességű kollégát keresnek a lengyeltóti telephelyre. Önéletrajzát küldje el az állás@vargaflexo.hu címre, vagy személyesen leadhatja Lengyeltóti Rákóczi Ferenc utca 65 szám alatt. A Vitikop csoportgyűlést tart március 27-én 18 órakor a Lengyeltóti Városi Művelődési Házban, várják a szőlős gazdákat, tehát pénteken. Még mindig a szőlő tulajdonosoknál tartunk. A Szőlősgyörgyi hegyközség választmánya közgyűlést tart március 26-án, holnap csütörtökön 18 órai kezdettel a Szőlősgyörgyi Gárdonyi Géza művelődési otthonban. Tárgyalják a hegybíró beszámolóját a 2014. évi költségvetésről, az ellenőrző bizottság beszámolóját hallgathatják meg, a hegybíró beszámolója 2015-ös költségvetésről, és új települések felvétele a borvidékben termékleírás módosításáról a hegyközség elnöke számol be. ...2015. április 2-án 8:30-tól várhatóan 15 óra 30-ig az alábbi utcákban nem lesz áramellátás. Csokonai, Csalogány, Zrínyi, Tűzoltó, Berzsenyi, Bem, Kert utca, Kisernő utca, Fácános zárt kert. Megértésüket köszönjük. Ha még nem gondolták meg, itt a lehetőség, hogy zöldkönyves tanfolyamot végezzenek el, és segítsék mezőgazdasági munkájukat ezzel, jelentkezni a Lengyeltóti Művelődési Házban lehet munkaidőben, illetve további információt kaphatnak a 0620 824 53 51-es számon. Tanfolyam elindul, mihelyt megvan a 25 fő. Dr. Jaszanovics István orvos Csontkovács március 26-án holnap 9 és 18 óra között rendelni fog a Feng Shui galériában, Fonyód Szent István utca 82. A Csontkovács helyre tesz műtétre váró sérveket, csipőüzeleteket, baleseti sérüléseket is. Teljes testkovácsolás 10 000 forint, féltest nyakvál, karok, lábak 5 000 forint, állapotfelmérés 4 000 forint, állapotfelmérés kovácsolással egybekötve 3 000 forint. Jelentkezni Farkas Évánál lehet a 0630 605 65 68-as számon. Bármilyen hihetetlen, jövő hétvégén már itt lesz a 2015-ös húsvét. Mi is készülünk a húsvétra, mégpedig húsvéti játszóudvarral, mely 2015. március 31-én kedden 13-tól 16 óráig lesz a Művelődési Ház parkjában. Tojásdíszítési technikák megismerése lesz
Hanzel család tojáspatkoló lesz a vendégünk, kalandos tojásvadászat lesz, gipszfigurák készítése, Nyuszi műhely készítés húsvéti ajándékoknak, kifújt, főtt nyers tojást, vékony ecsetet, ragasztót, ollót hozzanak magukkal, akik jönnek a tojásnapra. Szeretettel várunk minden érdeklődőt a húsvétváró délutára. Partnerünk ebben a rendezvényben a Fodor András Általános Iskola. Húsvét hétfőre pedig a Kastélyparkban várjuk Önöket egy húsvéti komatálas piknikre. 2015. április 6-án húsvét hétfőn a Zichy kastély parkjában játékos húsvétoló játékokkal, meglepetésekkel minden korosztály számára 16 órától nosztalgia kabarét láthatnak a Szabad Ötletek Színháza előadásában. Szeretettel várjuk kicsiket, nagyokat, családokat, az otthon elkészített komatájukkal jöjjenek el, töltsünk együtt egy kellemes délután. Eső esetén el fog maradni a rendezvény. Partnerünk ezen a napon a Kincsem óvoda. Régen a lányok húsvét vasárnap festették a tojásokat, ami szintén a termékenység, a tojásból kibújó új élet jelképe volt. A festés módszere és a díszítő motívumok tájegységenként változnak, de legtöbbször mintájukban őrzik a termékenység jelképeit. Régen a legények, akik a párválasztás idején jártak, már húsvét vasárnap estéjén zeneszó kíséretében indultak meg, hogy a falu lányos házait végigjárják, ahol borral, kaláccsal és tojással kínálták őket. Ez a szokás az udvarláshoz kötődött. Ám az igazi locsolkodás húsvét hétfőjén volt. Kora reggel sokszor még a dunyhák alól rángatták ki a lányokat, és ráncigálták őket a kúthoz, és egy egész vödör vízzel locsolták meg őket. Ahol volt patak vagy folyó, ott odavonszolták a fiatal lányokat, és megfürdették őket benne. Mára ez a szokás megszelídült. Víz helyett kölnivel locsolkodnak, és az eladósorban lévő lányoktól sem megerősítést várnak az örök elköteleződésre, csupán festett tojást, csoki figurát, vagy egyszerűen pénzt szeretnének a fiúk. Másik népszokás a tojásgörgetés. A húsvéti tojásokat dombról lefelé görgetése gyakran verseny formájában történik, a Jézus sírjának bejáratától eltávolítandó jelképezi. A lányvesszőzés szokása viszont már nem nyert keresztény életben színezetet, ez tisztán a megtermékenyítés szimbóluma maradt. Ahogy a komatás sem köthető semmilyen vallási szokáshoz, ám a Fehérvár környéki falvakban nagy jelentőséget tulajdonítottak neki húsvét hétfő estéjén, a lányok festett tojásból, kalácsból és borból komatálat készítettek, és elküldték azt egymásnak vagy fiú barátaiknak. Aki ilyet kapott, visszaküldött egyet, így pecsételve meg örök barátságukat, amikortól a komának szólították egymást, és egy életen át magázták egymást. Ha legény küldött ilyen tálat kedvesének, azt mátkálásnak hívták. Tehát ilyen komatálakat várunk mi is húsvét hétfőn a Kastélyparkban. Most pedig térjünk át képes híreinkre. Január 1-e óta a közös önkormányzati hivatalban új hatósági irodavezető van, dr. Singer Éva személyében. Most bemutatjuk Önöknek 9 percben. Január 1-e óta a hivatalban, a polgármesteri hivatalban új hatósági irodavezető van. Kérlek, mutatkozzál be Lengyel Tótiaknak. Tisztelettel üdvözlöm a helyi televízió nézőit. Köszönöm szépen a bemutatkozási lehetőséget. Singer Éva a nevem. Ez év januárjától hivatalos pályázat útján kerültem Lengyel Tóti közös önkormányzati hivatalához, hatósági irodavezetői munkakörbe. Szakmai pályámról annyit tudok elmondani, hogy elég hosszasan, én már 30 éve fennáll. Ez alatt több munkahelyen dolgoztam. A szakmai végzettségem az 3 felsőfokú diploma, jogi diplomám van, igazgatásszervezői diplomám van és szociálpolitikai szervező diploma. Az egész eddigi pályámat a közigazgatásban töltöttem. Ezeknek a nagyobb állomásait azt úgy foglalhatom össze, hogy Paks környéki településeken voltam összesen 14 évig körjegyző, illetve Gárdonyban
néhány évig városi aljegyző, majd Érd megyei jogú városában voltam lakosságszolgálati irodavezető néhány évig, azt követően Török Bálinton voltam adóirodavezető. Legutóbb Balatonbogláron dolgoztam, és most pedig itt a hatósági irodavezetői feladatokat látom el. Tehát a nézők ebből láthatják, illetve érzékelhetik, hogy ez egy hosszas közigazgatási pálya. Azt gondolom magamról, hogy sok-sok szakmai tapasztalatra tettem szert, és ezt most itt Lengyeltótiban szeretném a város és a polgárok érdekében kamatoztatni. A mostani munkám az viszonylag sokrétű. Értem ez alatt azt, hogy miután Lengyeltóti város önkormányzati hivatala több település feladatait látja el, tehát Lengyeltóti, Gyógy, Hács és Kisberény, ennél fogva a mi munkánk is viszonylag szerteágazó. Elő kell készítenünk mind a 4 települési önkormányzatnak a testületi üléseit, bizottsági üléseit, rendeleteket, figyelni az aktuálisan változó jogszabályokat, erről a képviselőtestületeket tájékoztatni. A munkakörömbe tartozik a jegyzőasszony távolléte esetén az ő helyettesítése, távollét, illetve akadályoztatás esetére szólóan. Feladatkörömet képezi a hatósági iroda munkájának az irányítása. Szerencsés vagyok, mert hogy jó kollégák közé kerülhettem, tehát a hatósági irodán is olyan szakmailag felkészült kollégák vannak, akinek a munkája jó színvonalú, tehát így az irányításra nem kell olyan nagy hangsúlyt fektetnem. Természetszerűen mindig vannak aktuális feladataink, most legutóbb például a szociális feladatok változása kapcsán a járási hivatalnak kellett átadnunk mintegy 240 ügyiratot, ezekben el kellett végeznünk a felülvizsgálatot. Ezek az ügytípusok a foglalkoztatást helyettesítő támogatási ügyek és a rendszeres segélyezési ügyek. A feladatkörömet képezi birtokvédelmi ügyeknek az intézése, aztán Bursa Hungarika felsőoktatási ösztöndíj pályázatok ügyeinek intézése, esélyegyenlőségi feladatok, a Kisberényi Roma Önkormányzat, valamint a Lengyeltóti Roma Önkormányzat munkájának szervezése és segítése, rendeletek előkészítése, a meglévő rendeletek karbantartása, módosítása, a hatályos joganyaggal való összhangba hozatala. Ez is egy komoly szakmai felkészültséget és egy komoly munkát kíván. Legutóbb sikeresen elvégeztem a rendeletek egységes szerkezetbe hozatalát, ami a februári döntések eredményeként volt szükséges. A választási helyi népszavazási feladatokban való részvétel is a feladatomat képezi. És minden egyéb olyan, amivel polgármester úr és jegyzőasszony a munka kapcsán engem megbíz. Lengyeltótiak milyen ügyben fordulhatnak hozzá? Tehát személyes problémával gondolom, mi az, amiben te tudsz segíteni? Döntően a birtokvédelmi ügyek, tehát ha valakinek a szomszédjával olyan jellegű jogvitája van, ami szép szóval nem intézhető el, tehát kell a hatóságnak a közreműködése. Aztán életbenléti igazolások külföldi állampolgárok esetében, ösztöndíj kérelmek ügyében, és minden egyéb olyan panaszos ügy, ami az emberek szempontjából a hivatal közreműködését, vagy akár csak segítő együttműködését kívánja. Te Lengyeltótiba intézed az ügyeket, de hol élsz egyébként helyileg, ha már megkérdezhetem? 2 évvel ezelőtt költöztünk Balaton mellé Ordacsahibe. A férjemmel együtt jöttünk, gyerekek már felnőttek, és Tárnokon laktunk korábban 12 évet, és volt ez a nagy elhatározás, hogy a Balaton mellé költözzünk. Tehát Ordacsahiből járok át minden nap. És kezded megismerni a lengyeltótiakat? Igen, igen. Úgy első benyomásra mi lengyeltótiak milyenek vagyunk?
első benyomásra egy nagyon barátságos, nagyon jó szándékú emberek lakják. Én úgy érzem, hogy rövid idő alatt sikerült beilleszkedni itt a hivatali működésbe. Igyekszem a feladataimat jól elvégezni, amint már mondtam és utaltam rá, hogy a kollégák részéről minden támogatást megkapok, és ugyanez érvényes polgármester úrra, jegyzőasszonyra is. Tehát köszönöm, hogy ilyen kedvesen fogadtak. Messziről jött és sokat láttál. Ilyen szemmel nézve, milyen Lengyeltóti, mint település? Sok minden szempontból számomra azért furcsa, mert például Tárnokon laktunk korábban, az egy 10 000 lakosú nagyközség, és bizonyos intézmények, amik ott nincsenek, az itt Lengyeltótiban egy kisebb lélekszámú településen van. Gondolok itt úszoda, aztán itt van 64 településnek a szilárd hulladék lerakó központja, az alapszolgáltatási központ is 10 településre szólóan végzi tevékenységét. Tehát ez a kistérségi szerep, ez nekem egy kicsit furcsa, de jó. Tehát sok minden feladatot emiatt még pluszba el kell végeznünk itt hivatalon belül is. Amit nem említettem, hogy az intézmények működési engedélyezésével, alapítókiratával, törzskönyvi nyilvántartásával kapcsolatos ügyek is az én ügykörömbe tartoznak. Gondolom már úgy körülnéztél azért, hogy valami csak megfogott, hogy a szépsége vagy nem szépsége Lengyeltótinak. Összességében jó. Tehát barátságosnak érzem az egész légkört és a fogadtatást mindenképpen. Tehát, hogy miért jöttem ide? Mert hogy kerestem egy vezetői álláshelyet, és Balatonbogláron erre nem volt lehetőségem, ahol korábban 1,5 évig dolgoztam. És itt Lengyeltótiban most megnyílt ez a lehetőség, és én értem vele. És úgy gondolom, hogy jól tettem. Hát bízom benne, hogy jó volt a döntésed, és meg sok-sok éven át ülsz ebben a székben, és szolgálod Lengyeltótit. Köszönöm szépen. Úgy legyen, én is nagyon szépen köszönöm. Március 13-án a Fonyódi Császár-Huszár hagyományőrző csapat, a Fonyódi Ifjúságért Egyesület és a Fonyódi óvoda fenntartásában működve járt a Kincsem óvodában és a Fodor András iskolában. Irány utána, lépés indulj! Kishuszárok balra, át!
Kishuszárok, köszönés! Kishuszárok, vigyázz! Csapatzászlóra, karral, tisztelet! Kishuszárok, vigyázz! Figyelj! Kishuszárok, szerte szép! Hogyha hívnak felhúválnak, álljatok neki huszárnak. Ha huszár óra ül, mint a madár, úgy repül fakóhó előre, szágulj a csatamezőre. Jó napot kívánok, megjöttek a fonyódi kis huszárok. Ha csatáznak a huszárok, kellenek a huszárlányok, azért állunk be közétek, hogy tárcán hozzuk az ellenséget. Kishuszárok, vigyázz! Sorakozó! Kishuszárok, vigyázz! Csapatzászlót átadni! Csapatzászlót átadok. A csapatzászlót átveszem! Kishuszárok, figyelj! Mikor masírozunk, kapitány uram? Holnap után, meg azután, csütörtökön, ebéd után, kedves kishuszárok. Mit tessük ma ebédre, kapitány uram? Töltött csirkét, friss kenyeret, mágos csíkot, bort, fehéret, kedves kishuszárok. Mit viszünk azóta, kapitány uram? Füstölcsonkát, sült malacot, szalonnáskát, telt kulacsot, kedves kishuszárok. Lukas a nadrágon, kapitány uram. Ott a szabló befódozza, a táblán meg kiporozza, kedves kishuszárok. Söplettel a házunk, kapitány uram. Ott a Kati majd kisepli, a szemetet is kiviszi, kedves kishuszárok. Vetetlen az ágyunk, kapitány uram. Ott a Kati majd megveti, a Dunát is beleveti, kedves kishuszárok. Hova masírozunk, kapitány uram? Tanyárország határába, operáció partjára, kedves kishuszárok. Mit csinálunk ott, kapitány uram? Eszünk, iszunk, borozgatunk, szép lányokat csókolgatunk, kedves kishuszárok. Mikor jövünk vissza, kapitány uram? Ne kérdezzél már olyan sokat, ördög vigye a dolgodat, kedves kishuszárok. Ne feljünk félre, kapitány uram! Pattanjunk fel a nyeregbe, induljunk az ellenségre! Uram, kishuszárok! Rajta!
csapazászlót átadom. A csapazászlót átveszem. Kishuszárok, vigyázz! Balra, át! Köszönés! Előviszességet! Sok szeretettel köszöntünk mindenkit, mi Fonyódról érkeztünk, de már nem vagyunk ismeretlenek biztos számotokra, meg önöknek. A Fonyódi gyermekcsászárhuszár hagyományozó csapat vagyunk, most már 60 évet óta működünk, és reméljük nagyon sokáig fogunk még működni, minél több taggal, és hát reméljük, hogy sok szeretettel vártok benneteket majd. Vártok bennünket jövőre is, meg azután is, mert nagyon szívesen jövünk hozzátok, és nagyon szívesen vagyunk köztetek. Megnézhetjük a kardot? Igen, megnézhetitek a kardot. Aki meg szeretné nézni a kardot, de óvatosan, bár nem éles, annak szívesen megmutatom, hogy jöjjön ide elég. De csak mindenki egy pillanatra, mert aztán... Ez egy díszkard, tehát nem ilyen a harcolnak ennél nehezebben. Mindenki a markolatánál fogja meg... Nem bánt, nem forró. Aki megfogta, már üljön vissza helyére, mert nem férünk el. Jó, közben mondom, ami a fejemen van, az a csákó, látom, nektek is van. Jó? És amíg látjátok rajtam, van a hosszú szárú csizma, ami a lábszáromat védte, még védte a lónak az oldala, nehogy kidörzsölje. És van rajtam is sarkanytú, látjátok a csizmának a hátsó részén, ugye a lovagláshoz szükséges. Ili, óvatosan! Megvágjam magam. Megnézhetitek. Ez a tarsoly, ebbe tartom a térképeket meg az irataimat. Ez úgy hívják, hogy mente, ez a kabát. Ez amikor hideg van, akkor leveszem innen a vállamról, és felveszem, hogy ne fázzak. Ilyenkor azért van így a bal kezemnél, hogyha fogom a gyeplőt, ugye jobb kézzel, karomban van a kard, ha az ellenség így megütni, akkor védi azért a karomat valamennyire. Ez a sok fémgomb, meg a mente. Azért van itt a mar, hogy kiütötte a kezemből, akkor nem veszítettem el. Képzeljétek, ha kiesik a kard a kezemből, leesik a lóról, akkor nekem végem van. Meg. Te erős fiú vagy, emeld meg. Tartsd ki így a karodat. Kíváncsi vagyok, mennyire vagy erős. Tartsd ki. Egyenesen engedd lejjebb. Úgy kisgyermekek, akik kijöttek megnézni a kardomat, akkor itt röviden elmondanám, hogy milyen öltözet van rajta. Ugye a ló az hiányzik alólam, de ott van a két lovashuszár, ők majd meg fogják ezt mutatni nektek. Akkor kezdjük felülről lefelé. Ugye ami a fejemen van, az a huszár csákó. Röviden még azt elmondom, hogy azért ilyen színű, ilyen nagyon sötétkék, majdnem fekete öltözetben vagyok, mert az első huszárezrednek ilyen színű volt az egyenruhája. Képzeljétek el, a 12 huszárezrednek mindegyik ezrednek más színű volt a ruhája, hogy meg tudják őket különböztetni már messziről is. Az első huszárezred az mindig az uralkodó, a királynak, a császárnak a tulajdonában volt, és ez volt a színe mindig az ezrednek. Tehát kezdjük, azt mondja a csákó, ugye rajta van a sapkarózsa, a nemzeti színekkel. Ez már azt jelenti, ugye, hogy a huszárezred, aki régen, 1848-ban, illetve március 15-e előtt ugye az osztrák császárt, a Habsburg császárt szolgálta, átállt a forradalom oldalára, és most már Magyarországért harcoltak ezek a huszárok, ezek a katonák. Lefelé haladva megyünk tovább, ugye kintről befelé, ami rajtam van, az mondhatnánk olyan, mint a nagykabát. Olyan, mint a nagykabát, de úgy hívjuk, hogy mente. Ez két funkciót is szolgál, két szerepe is volt. Az egyik, amikor télen nagyon hideg, ugye szép jó kis bundás a belseje, akkor ugye felvettem magamra, nem ilyen formában, rendesen, hogy ti is felveszitek a nagykabátot, hogy ne fázzak. Amikor pedig nem volt annyira hideg, vagy csatába indult a huszár, ugye felült a lóra, jobb kezében ugye a szabját tartotta, jobb karjában, bal karjával meg fogta a lova gyeplőjét, ugye, amivel irányította a lovat.
és a bal oldalát védte, így feltéve a mente, az ellenség karcsapásaitól valamennyire védte, és akkor itt értünk arra rá, hogy azért van ilyen sok fémgomb a mentén és a dolványon is, mert ugye ez valamennyire azért védte a katonát a karcsapásokkal szemben. Tehát védelmi célokat, meg hát díszítő célokat is szolgált. Egyébként nem is gondolná az ember, hogy például ezek a zsinórozások mennyire felfogják nem annyira az ütés erejét, hanem inkább a vágástól, a vágási sérüléstől a katona testét. Szoktunk kardozni természetesen, de ez a kard, és akkor átérünk a kardra, amit többen is megnéztetek, ez hasonlít ahhoz a kardhoz, amit a huszárok viseltek a 19. században. Hát, ha megtámadnak, védem magam. De ez most egy díszelgő kard, ugye ezzel díszelegni szoktunk. A kardról még annyit ugye, hogy az alakja nagyon jellegzetes, ez a kard nem annyira szúrásra, hanem inkább vágásra szolgált, ugye az alakja miatt. Mindjárt válaszolok a kérdésre. És ez a kardbolyt, ez azért van, itt többen megkérdezték, egyben dísz is, meg azért arra is szolgált, hogyha csatározás közben véletlenül az ellenfél olyan erős volt, hogy kiütötte a kezemből a kardomat, akkor nem veszítettem el a kardomat, hanem itt megmaradt, mert ugye a kard leesik a lóról, én nem tudok leszállni a csata közben is újra felvenni, teljesen védtelenné válok, hanem a kardomat vissza tudtam venni a kezemben, és tovább tudtam vele hadakozni. Tehát az a kardbolyt ilyen célokat is szolgált, meg hát szép díszítő elem is. Jó, kardot visszateszem a hüvelybe, ugye hüvellyel együtt van a kard, hogy miközben lovagolok, nehogy megvágja a lábamat, meg hát az esőben ne mozgásodjon annyira. Lefelé haladva, ez a úgynevezett tarsoly, itt tartottam a térképeimet, itt tartom a térképeimet, meg hogyha vannak egyéb papírjaim, igazolványaim, azokat lehetett ide tenni. Ez is ahány ezred volt, annyiféle színben, változatban fordult elő, és akkor még azt elmondom, hogy itt rajta is van. Szép, ez tényleg nagyon szép és nagyon praktikus. Itt rajta van a császári korona, és Ferenc Ferdinándnak a monogramja, ugye annak a császárnak, akinek a tulajdonában volt az ezred, mielőtt átállt ugye a forradalom oldalára. Kokázát, ha ismeritek, az nektek is van. Ezt még akkor elmondom néhány dolgot. Tehát a tölténytáska, amikor a huszár harcolt, ugye volt két pisztolya is, akkoriban a pisztolyok még egylövetőek voltak, megtöltött pisztolya ment a csatába, elsütötte a pisztolyait, nem volt ideje általában újra tölteni, visszatette a tárolóhelyre a pisztolyokat, és utána már karddal harcolt a huszár. Tehát ebbe tartom a lőszereket, a pisztolyhoz a lőszereket. Jó, azt már mondtam, érintettük, hogy ez a dolmány, ami rajtam van, nagyon szép díszes ruhadarab, itt, közvetlenül rajtam van, ehhez egy díszes öv tartozik, ami azért valamennyire fogja, és akkor ugye szép díszes nadrág. Még ennek is oda szerepe itt a zsinórozásnak, hogy amikor a lovon ülök, ráütnek karddal, az ellenség ráüt karddal a lábamra, vágási sebet ne tudja rejteni. Jó? És akkor maradt a végére ugye szép díszes darab, jó hangos, hosszú csizma, ez is azért van, hogy a lónak az oldalát, ne a nadrágon, ne a lábszálon súrolja a lónak a szőrzetét, hanem a csizma szál jó vastag bőrből van, jobban bírja, mint az én vékony bőröm. És akkor rajta van még a, tudjátok mi? Nem érem el. Nézzétek, itt szépen forog. Ki tudja, hogy mire való a sarkantyú? Na most ki tudja? Ott valaki jelentkezik, ő volt az első, igen? Így is mondhatjuk, hogy megülünk. Valóban ösztökélni lehet vele a lovat, amikor bennülök a nyerekbe, és ugye a lovat indítani vagy fékezni tudom valóban ösztökélni, egy kicsit az oldalát ezzel megbirizgálom ezzel a sarkantyú vagy a másik sarkantyúval, és hogyha összeszokott páros vagyunk, azonnal tudja, hogy mit szeretnék tőle. Elindulni, pártázni vagy megállni. Valóban a ló irányításához kellett. Jó, van-e még valami, ami nem? Jó, kesztyű az. Egyéb. Tehát ennyi. Jó, köszönöm szépen akkor a figyelmeteket, és akkor megyünk is akkor. A minden oldal dolgozói, és természetesen a gyerekei nevében én hálásan szeretném megköszönni önöknek és nektek gyerekek, hogy én már másodszor elfogadtátok a meghívásunkat. Külön borzasztó jó dolog volt, hogy még a lovas huszárok is megérkeztek idén már,
hát a gyerekek tátott szájjal, én tudom, hogy figyelték őket. Köszönjük ezt a tájékoztatót, hogy hallhattunk és láthatunk ennyi mindent az ünneppel kapcsolatban, és természetesen a jövő évben is nagyon-nagyon sok szeretettel várunk benneteket vissza. Gondolom már egy számmal nagyobb ruha kell majd nektek, meg jön az utánpótlásukban. Nagyon köszönöm még egyszer a gyerekektől, majd a jelzésemre egy jó nagy tapsot kérek még, és szeretettel várunk benneteket egy kis műsoraira, ha megtörténik a levonulásokon. Most jeleztem, egy órát. Mi is köszönjük a türelmet, a figyelmet, és akkor most mi elbúcsúznánk tőletek. Kishuszárok, vigyázz! Köszönés! Kishuszárok, vigyázz! Jobbra! Át! Irány utána, lépés, indulj! Menettel az ezredünk a lépés, jobbra, jobbra, Pénzügyek a Magyar Nemzeti Banktól a kisfalvakig és vissza. A Magyar Nemzeti Bank szerepét az ország pénzügyeinek irányításában, illetve a fogyasztói jogok képviseletében egy filmsorozat készült, melyet mi is bemutatunk önöknek. Ma láthatják a Megtakarításaink helye és a Hitelek és károsultak című kisfilmet.
Nemzeti Bank a felelős hazánk pénzügyeinek irányításáért, és a pénzintézet bennünket, fogyasztókat is képvisel jogaink érvényesítésében. Pénzügyek az MNB-től a Kisfalvakig és Vissza című pályázati filmsorozatunk célja, hogy megismertessük Önöket saját pénzügyeink szinte mindenre kiterjedő sokféleségével, és egyúttal tanácsokkal szolgáljunk a felelős és tudatos pénzköltésre, megtakarítások kezelésére. A családi megtakarítások értékőrző és biztonságos elhelyezése nem kevés körültekintést igényel. Ennek során az elvárt haszon, az időtáv és pénzünk biztonsága azok a szempontok, amelyek alapos átgondolása a megoldáshoz segíthet. Itt vagyunk Szeged legnagyobb bevásárlóközpontjában, és ahogy körülnézünk, látjuk, hogy az emberek bizony vásárolnak. Ezek szerint van megtakarításuk. Erről fogunk most beszélgetni. Az itt mutatott látványból abból lehet következtetni, hogy a jövedelmen kívül azért van megtakarítás is, mert hogy a jövedelemnek az a része, ami az életfenntartáshoz szükséges, az elfogy, ad-hoc elfogy. Tehát mégis van valami, ami olyan cikkek vásárlására is lehetőséget ad, ami esetleg nem a legfontosabb létfenntartási cikkek tartozik. A pénzügyi tevékenységnek egy családon belül borzasztó nagy szerepe van, hogy a esetlegesen képződő megtakarításokkal hogyan gazdálkodunk. Én azt hiszem, hogy a magyar lakosságnak, és ezt nem pejoratíven mondom, és nem sértő szándékkal, de eléggé szűk fogalmai vannak arról, hogy milyen lehetőségeik vannak, hogy a megtakarított pénz az ne romoljon, ne értékelenedjen el a klasszikusan vett párnacihába, ha még egyáltalán van ilyen, hanem hát dolgozzon az a pénz, és egy pici hozamot is hozzon, amiből aztán esetleg majd lehet olyan cikket is vásárolni, ami hát talán luxusnak számít. Ilyen a banki betét például? Például a banki betét is, de hagyj válaszoljak arra a kérdésre, amit az előbb feltett, hogy honnan tájékozódunk. Az az igazság, hogy nagyon széles körű a tájékoztatás ma Magyarországon, csak nem elégséges. Széles körű, de nem elégséges. Szinte agresszíve a különböző médiákban, különböző befektetési, megtakarítási tanácsokat adnak, csak egyetlen nagy baj van ezekkel, hogy sokszor megtévesztőek, nem kielégítőek, és bizonyos minimális szakmai fölkészültséget igényelnek, hogy meg tudjuk ítélni, hogy az megfelelő a mi céljainak, vagy nem. Ugyanis itt nem arról van szó, hogy veszek egy mosógépet, vagy egy centrifugát, azt legfőbb 2 év után kidobom, hanem bizony sokszor nagy összegekről van szó, ami a család egzisztenciális körülményeit akár évekre vagy évtizedekre is meghatározza. Na most a megtakarításoknak valóban a betét, az a különböző betétek, az a legelterjedtebb formája, hiszen valahogy ehhez szoktunk hozzá, a korábbi társadalmi formációkban kifejezetten, hát hogy mondjam, a tőzsdézés, a részvény, az egy valami bűnös tevékenységnek számított, és hát a magyar lakosság legnagyobb része még betétben gondolkodik. A betétnél egyetlen dolgot kell számításba venni, hogy a betét az mindvégig az én tulajdonomban marad, magyarul. Tehát az a pénz, amit én beteszek a pénzintézetbe, és most pénzintézet alatt bankot, takarékszövetkezetet, tehát minden olyan pénzzel foglalkozó intézményt értek, beteszem ezekbe a pénzintézetekbe a pénzemet, akkor én, és ezt a szót húzom alá, kölcsönadom a pénzemet, ezért a bank fizet nekem valamit. Mert ő majd aztán az ő céljainak megfelelően gazdálkodik vele. De ez már az ő üzletpolitikájának a része. Én kölcsönadom a pénzemet, és a tőkére és annak hozamára, tehát amiért használja a pénzemet, igényt tartok.
Ez a biztonságosabb megtakarítás. Direkt nem mondok befektetés, mert ez nem befektetés, ez csak megtakarítás. Legbiztosabb megtakarítás, de azt is meg kell mondani, hogy általában a legkisebb hozamot hozza, de azt biztosan hozza. A következő, ami talán ugyancsak betét kategóriába tartozik, az államkötvény intézménye. Itt nem a banknak, hanem az államnak adott kölcsön. Ugye az állam is ugyanúgy gazdálkodik, mint bármelyik háztartás. Vannak bevételei, kiadásai, hogyha a kiadásai meghaladják a bevételeket, akkor kölcsön vesz valakitől. És ha a lakosságtól vesz kölcsön, akkor a lakossági kötvényeket bocsát ki, és a lakosság megveszi ezt a. Ebben az esetben még mindig csak enyém a pénz, csak kölcsönadom, és azért kapok egy bizonyos hozamot. Annyival biztonságosabb az államkötvény, mint bármelyik pénzintézeti takarékbetét, hogy ennek a kifizetéséért az állam szabatol. Egész egyszerűen megfogalmazva, ezt csak akkor veszik el, ha legutoljára a második világháború. Tehát az államcsőd következik be, de hát ugye erre, bár az utóbbi időben sok mindent hall az ember, de szinte kizárt, hogy sor kerüljön. Tehát az államkötvény egy legbiztosabb, állam által szavatolt megtakarítási forma. Mi a helyzet a részvényekkel? No, ott már van kockázat, itt van ugye? az a bizonyos ebb elhantolva, és sokan itt vannak tévedésbe. Sajnos pénzügyi tanácsadói irodánknál megforduló ügyfelek és azokkal való beszélgetés során tapasztaljuk, hogy a lakosság nagy részének nincs fogalma, nem tudja, hogy mi a kettő közt a lényeges különbség. A lényeges különbség az, hogyha én részvényt veszek, az már befektetés, és ezáltal egy tulajdonjogot szerzek. Tehát vásárolok egy tulajdonrészt valamilyen termelő vagy szolgáltató cégnél. Ez most nagyon leegyszerűsítve van megfogalmazva, de ez a lényege. Tehát egy tulajdonosa leszek egy nagy vállalatnak. Bármennyire is furcsa, de lehet, hogy egy kínai, vagy egy sanghai, vagy egy New Yorki cégnek, vagy egy világcégnek leszek a tulajdonosa. Még ha valami tört milliárdnyi része is, de az a részvény az nekem tulajdon. Ezért viselem a tulajdonnak az összes kockázatát. Tehát, ha nyereséges az a cég, amelynek a részvényét megvettem, akkor a betétnél vagy államkötvénynél lényegesen nagyobb hozamot tudok hozni, de ha esetleg veszteségbe torkolik, akkor a részvényeknek az ára lecsökken, elveszti az értékét, horribile dictu, akár elveszthetem a teljes tőkét, ami ugye betétnél nem kerülhet szóba. De akkor ezt kiknek ajánlaná? Akiknek van annyi pénzük, hogy azzal játszhatnak? Nem tudok erre jobb szót? Először is azoknak ajánlom, akik ezzel, amit én most mondtam, tisztában vannak. 2. Azoknak ajánlom, akik olyan összeggel rendelkeznek, olyan lehetőséggel, hogy nem a teljes megtakarításukat, hanem csak a megtakarításuk egy részét. Ugyanis ennek a tőkepiacnak, ahol a részvény piac is zajlik, van egy olyan közgazdasági sajátossága, hogy minél nagyobb tőkét teszek be, minél hosszabb ideig, annál nagyobb a hozam. Ez egy alapjön. Tehát magyarul nagyértékű részvényt 1-2 évre venni nem érdemes, mert a pénz, a részvényem, a tulajdonom, a cégem
aminek a tulajdonos lettem, nem tudja kidolgozni. Ezek általában közép vagy hosszú távú, 5 vagy 10 vagy 15 éves időtartamra. Szinte biztos, hogy 10 vagy 15 éves időtartam alatti részvények azok lényegesen több hozamot hoznak, mint egy néhány hónapos vagy éves betétek. De erre építeni egy egzisztenciát, illetve a megtakarítást, ezt nem szabad. Annál is inkább, mert itt a különböző válságjelenségekre ez az értékpapír, a tőzsde az reagál leghektikusabban, hadd ne mondjak példát az utóbbi időkből. Hát ez a részvény. Aztán vannak különböző befektetési alapok, de itt az a lényeg, hogy nagyon meg kell gondolni, hogy mennyit kockáztatok, és milyen időre. Hol érdemes tájékozódni? Érdemes inkább bemenni a pénzintézetbe, és ott kérdéseket föltenni, vagy egy üzletkötőn keresztül? Erre szokták mondani a riportalanyok, hogy nagyon örülök a kérdésnek, mert ez egy nagyon fontos kérdés. Amit én most elmondtam, az gyakorlatilag egy nagyon leegyszerűsített változata. Ez sokkal bonyolultabb művelet, amihez szakmai tanácsadóra van szükség. Na most, ha azt tetszett kérdezni, hogy kitől tájékozódjak? Hát mert ez egy bizalmi kérdés nyilván. Igen. Üzletkötőtől, vagy független szakértőtől. Én azt mondom, hogy is. Megmondom miért. Ha egy pénzintézet, nevezzük banknak, egy banknál, vagy egy befektető társaságnál érdeklődöm, az természetesen, hogy az ő termékét ajánlja. Nyilván. Mert zárójelben egy mondatban azért hagyd tegyem meg, hogy ezek a részvények azért úgy néznek ki, hogy több részvénycsomagok, úgynevezett portfóliók vannak, tehát itt is van alacsony, közép és magasabb kockázatú. Tehát magyarul tájékozódjak a pénzintézetnél. Az üzletkötő, az a kérdés, hogy az üzletkötő annak a cégnek az üzletkötője, vagy független. Mert ha annak a cégnek, akkor eleve arra tereli az én döntésemet, hogy annak a cégnek, hiszen ő onnan kapja a fizetését. Én azt tanácsolom, hogyha találunk valami jó lehetőséget, akár hirdetés, akár reklámfelületen, menjünk be, érdeklődjünk meg, de utána feltétlenül keressünk meg egy úgynevezett független tanácsadót, például egy pénzügyi tanácsadó intézetet, például minket, ez a reklámhelye, a pénzügyi tanácsadó szolgálat ma már az ország 11 városában működik, ugyanis a mi tanácsaink, vagy mi nem adunk közvetlen ajánlatot, csak tanácsot. És mi a megkötött üzletek után se onnan kapjuk a pénzünket a tanácsért, vagy az üzletért, hanem közvetlenül a Magyar Nemzeti Banktól, aki felügyeli ezeket az intézményeket. Tehát magyarul rálátásunk van a teljes kínálati skálára, és most az egyén alatt a banki pénzintézeti érdekektől függetlenül is kvázi testre szabottan tudunk ajánlatot tenni. Mert ahány ügyfél, annyiféle igény, annyiféle lehetőség és annyiféle szolgáltatásból kell kiválasztani azt a pont neki illőt és neki megfelelő pénzügyi szolgáltatást. Még azt szeretném kérdezni, hogy gyakran halljuk filmekben, híradásokban a broker szót. Mit csinál a befektetési broker? A broker gyakorlatilag azt csinálja, amit most elmondtam. Tehát tőle is lehet akkor tanácsot kérni. Igen, összegyűjtje a tőzsdei kínálatot, figyeli. És itt azért hadd hívjam fel a figyelmet.
amikor brókert választunk. Sajnos nagyon rossz tapasztalatunk van, a bróker szó egy kicsit le lett járatva, ez egy nagyon komoly szakma, és ha ezt jól csinálják, akkor gyakorlatilag úgy kell csinálni, és ezt el kell várni az ügyfélnek, hogy ne csak akkor álljon szóba velem, amikor befektetek, elveszi a pénzemet, hanem az egész időtartam alatt kísérje figyelemmel az én befektetésem alakulását. Mert az időtartam alatt is lehet különböző variációkat, különböző részvényeket váltani, tehát megvan ennek a komoly játékszabálya, amit szintén csak szakember tud, aki információ és szakmai ismeret birtokában van. Tehát üzletkötő meg bróker, a bróker annyival több, mint az üzletkötő, hogy az végig kíséri, végig kell, hogy kísérje azt a bizonyos befektetésnek az alakulását. És hogyha úgy néz ki, hogy most éppen leszálló ágban van, akkor adjon tanácsot, hogy változtassunk annak az összetételén, annak a részvénycsomagnak az összetételén, vagy olyan információ birtokában van, hogy megnyugtatja az ügyfelet, pláne hogyha jó a kockázat viselő képessége, hogy majd lesz ez még jobb is, mert gyakorlatilag az is igaz, hogy a részvénynél pont fordítva szokták csinálni legtöbben, hogy akkor adják el, amikor alacsony, és akkor vesztek, amikor magas. Ezt ott fordítva kellene megcsinálni. Befektetés előtti kérdezfelelek. Ismerem a végső szolgáltatót, és tudom, hogy megfelelő engedéllyel rendelkezik. A választott befektetési terméket ismerem, el tudom különíteni a kockázatosabb termékektől. A befektetési termék megfelel a befektetési céljaimnak, így különösen az időtávnak és a kockázatvállalási hajlandóságomnak. Annyi pénzt kockáztatok, amennyi még nem veszélyezteti a napi megélhetésemet. Ismerem a költségeket, díjakat, hozamokat és kockázatokat. Panasz esetén magyar hatóságok vagy intézmények eljárnak-e az ügyemben, például MNB, BBT, OBA, BEVA. Aláírás előtt áttanulmányoztam a dokumentumokat, azokat értem és értelmeztem. Tisztában vagyok azzal, hogy a múltbéli hozamok nem jelentenek garanciát a jövőre. Ha e kérdések bármelyikére nemmel válaszol, forduljon szakértőhöz, fogyasztóvédelmi tanácsadóhoz. A felügyelt intézmény szakértőjének véleményét az ügyfélszolgálat@mnb.hu vagy a piacfelügyelet@mnb.hu e-mail címen kérheti. A Magyar Nemzeti Bank a felelős hazánk pénzügyeinek irányításáért, és a pénzintézet bennünket, fogyasztókat is képvisel jogaink érvényesítésében. Pénzügyek az MNB-től a kisfalvakig és vissza című pályázati filmsorozatunk célja, hogy megismertessük Önöket saját pénzügyeink szinte mindenre kiterjedő sokféleségével, és egyúttal tanácsokkal szolgáljunk a felelős és tudatos pénzköltésre, megtakarítások kezelésére. Jelentősebb beruházás, vásárlás, váratlan családi kiadás során kisebb-nagyobb kölcsönre lehet szükségünk. Ennek megszerzése nem kevés körültekintést igényel. A hitelek visszafizetése során vállalt kamatok, a havi részlettörlesztés, a kölcsön időtartama azok a fontosabb szempontok, amelyek alapos elemzése a megoldáshoz segíthet. A nyugati országokban talán a magyar szokásoknál is gyakoribb a hitelre történő vásárlás.
Itthon viszont az elmúlt években nagyon sok embert jégre vitt a banktól felvett kölcsön. Nézzük, milyen a helyzet manapság a hazai hitelfelvételek terén. Hányféle hitel létezik egyáltalán? Hát megmondom őszintén, nem vállalkozom arra, hogy most szám szerint felsoroljam, de közel 20 féle konstrukciót ismer egyébként a pénzügy, tehát nagyon sokféle hitel van, gyakorlatilag pénzügyesek ezt úgy mondják, hogy nagyon sokféle banki termék van, amit ők különböző megoldásokra ajánlanak. A fogyasztóknak 4-5 olyan jelentős hitelkonstrukció van, amiről érdemes beszélni. Az első és legfontosabb az ingatlan, tehát jelzálag alapú ingatlan hitelek, a jelzálag alapú szabad felhasználású hitelek, autóvásárlási kölcsönök vagy autóvásárlási hitel, áruvásárlási hitel, hitelkártya, folyószámlahitel és a személyi kölcsön. A személyi kölcsön az, amit gyors kölcsönnek is hívnak. A személyi kölcsön, vagy amit tulajdonképpen gyors kölcsönnek is hívnak. Ennek különböző fajtái vannak, de hát ebben nyilván nem tudunk belemenni. Ezek heti, havi törlesztésű, vagy 2 heti törlesztésű, akár a lakáson igénybe vehetőek ezek a személyi kölcsönök. Ez egy legdrágább termék egyébként a hitelpiacon ebben a pillanatban. Mindenféle hitel konstrukciónak más költségei vannak. Tehát nyugodtan mondhatjuk, hogy egy-egy terméknek, mint ahogy a piacon is ára van, minél könnyebben, vagy minél kockázatosabb egy termékhelyezés a bank számára, annál magasabb költségekkel kell számolni. Most olyan kategóriák vannak, és ezt azért mondom, hogy érdemes azért gyorsan legalább ezt a 4 kategóriát megismertetni a fogyasztókkal, hogy a pillanatnyilag ma Magyarországon a legolcsóbb a jelzálog, tehát a ingatlanra költött, ingatlan vásárlás miatt igénybe vett jelzálog alapú hitel. Ezek államilag garantált és a legalacsonyabb, tehát a 4-6% közötti kamatkondícióval vannak, amellett még 1-2%-os kezelési költséggel, tehát pillanatnyilag ez a legolcsóbb hitel, rövid, közép és hosszú távú megoldások is vannak benne. Ezekről azt kell tudni, hogy minél hosszabb távú nyilván a törlesztési időszak, annál drágább, nyilván annál hosszabb ideig kell a kamatot fizetni. Mielőtt tovább folytatná, ez azért jó a banknak, azért adhatja a bank viszonylag olcsón ezt a hitelt, mert ott van mögötte biztosítékként az ingatlan. Igen, tehát gyakorlatilag itt a banknak a kockázata lényegesen kisebb, mint egy másik fajta hitelkonstrukcióban. Mindig azt nézzük, hogy a fogyasztó mennyire tájékozott a pénzügyekben. És valahol azért a középmezőny közelítünk az Európai Uniós országokban, de azt hiszem, hogy kicsit még alatta vagyunk, mert nagyon sokszor a fogyasztó kényelmesen végig se olvassa a szerződést, tehát pontosan a tájékoztatás elvileg a bankok kötelessége, hiszen a imént idézett hitel és pénzintézet törvény pontosan leírja, hogy milyen tájékoztatást kell adni a banknak, pontról pontra előírja, hogy milyen témákban legyen a fogyasztó tájékoztatva. Most az le van írva. És kisbetűvel van leírva, ahogy szoktuk mondani. Kisbetűvel, korábban kisbetűvel, most már egyébként általában rendes, olvasható betűvel van írva, tehát most már az a kisbetűs dolog nincs. Tehát elvileg ott van minden, csak az az igazság, hogy ezek a 3-4-5 oldalas szerződések, és viszonylag nehéz ezt végigolvasni, és sokszor az üzletkötők azért igyekszenek ugye a munkájukat gyorsan végezni, tehát nem hagyják a fogyasztókat, hogy végigolvassák. Most a törvénykezés egyébként elindult abban az irányban, hogy legyen a fogyasztónak legalább 24 órája arra, hogy tehát megkapja a szerződést, vigye haza, keressen egy szakértőt, nézesse meg vele, olvassa el, vagy menjen el egy tanácsadóirodába, ami nekünk is van, hogy a Szegeden a pénzügyi tanácsadóirodát nézesse meg, és akkor utána döntsön. Tehát most már azt akarják, mert arra próbálják rávenni a törvényalkotók a fogyasztókat, hogy azt a fajta tájékoztatást, amit nekik mindenáron adni akar a bank, azt fogadják el és tegyék magukével, meg ismerjék meg. Mert ez nagyon-nagyon fontos dolog. Ha már vettünk föl hitelt, akkor milyen határidőkre figyeljünk oda, hogy tartsuk be ezeket a határidőket? Most leginkább szigorúan. Igen, tehát a szerződésben általában
pontos határidők vannak, úgy hívják, hogy határnapok vannak, a törlesztési nap pontosan meg van határozva, hogy a hónap hanyadik napján törlesztenek. Na most itt nagyon fontos, hogy ezek a határnapok pontosan be legyenek tartva. Tehát, hogyha egy hitelszerződést kötünk, és azt nézzük, hogy most mondjuk a mi fizetésünk 15-én jön, akkor, és a szerződésben meg 12-e szerepel, csak mondtam egy számot, akkor nyilván nekünk folyamatosan lesz 3 napos csúszásunk a törlesztésben, és az mind a 3 nap késedelmi kamattal lesz terhelve. Tehát itt nagyon fontos, hogy amikor eldöntjük azt, hogy milyen, mert tulajdonképpen ez megegyezés kérdése, tehát a bank felajánlja, hogy 1 hónapban egyszer törleszteni kell, van 30 nap, mondja meg, hogy melyik banki napon akar törleszteni. Tehát azt mondja, hogy 15-én akkor, a 22-én akkor. Tehát ezek nagyon pontosak, és akkor kétféle dolog van, vagy fizesse be, ha még van sárga csekk, de lassan az megy ki divatból, vagy tudja, hogy ő neki akkor a folyószámláján legyen fedezet. Mert ha nincs fedezet, akkor a bank elutasítja a hitelintézet által benyújtott inkasszot, és akkor gyakorlatilag több hetes húzavona kezdődik, tehát a folyószámláknál még az is gond, mert nyilván ugye nem mindenki elektromosan bankol, nem mindenki nézi folyamatosan a folyószámláját, hogy havonta egyszer szoktak általában folyószámla kivonatot küldeni a bankok, és akkor veszi észre, hogy jaj, hát nekem akkor nem volt fedezet. Itt aztán megint a bank nem szokta 2 naponként megismételni a inkasszót, hogy most én benyújtom 15 fedezet hiány miatt visszaadóság, akkor ott intézkedni kell, hogy soron kívül utalják át, vagy mit tudom én, a következő hónapban benyújtják ismételten. Tehát ez benne van a hitelszerződésben, és ez nem a banknak a kötelessége, hanem a fogyasztó kötelessége, hogy a törlesztési napokra ő a törlesztési lehetőséget biztosítja a folyószámlájáról, vagy készpénzzel, ez a 2 dolog fontos. Vegyünk egy olyan esetet, amikor valami probléma történik a családban, a munkavállalással, átmeneti munkanélküliség lép föl, nehézségek vannak a pénzügyek terén. Átütemezést kérhetünk-e a banktól? Igen, tehát gyakorlatilag mindig mi azt szoktuk mondani, és miután mi gyakorló pénzügyi tanácsadók vagyunk, már több mint 3 éve csináljuk, tehát mindig azt mondtuk, hogy bármilyen gond van, akkor erről beszélni kell. Tehát, hogyha valakinek megváltoznak a jövedelmi körülményei, valamilyen családi tragédia következik be, akkor azonnal a bankba kell bemenni, szerződésmódosítást kérni. Nem elbújni, inkább bemenni. Azt kivárni, hogy mindig, vagy nem olvasni el a leveleket, amit küldenek, mert először küldik az egyik felszólítást, a másikat, a harmadikat, és hát hozzánk sokszor úgy akkor jönnek az ügyfelek, hogyha vagy a behajtó, vagy egy faktoring cégnél van már, tehát egy behajtás, egy másik fajta szervezet foglalkozik, vagy már a végrehajtónál van, és akkor jönnek, hogy akkor most mit csináljunk. Akkor nagyon nehéz segíteni sajnos ezekben a stádiumokban. Mindjárt az első adandó alkalommal be kell menni, nagyon sokféle konstrukció van, amivel lehet segíteni. Van tőketörlesztési moratórium, van ütemezési eltérés, van 6 hónapos szünetel. Tehát a bankoknak van lehetősége arra, hogy adott esetben a fogyasztó felé tudjon olyan ajánlatot tenni, hogy ha bajban van, akkor valamilyen módon segítsen rajta. Viszont, hogyha nem veszünk erről tudomást, hogy baj van, akkor még különböző költségekkel is terheljük a hitelt. Nem csak azzal az elmaradt részlettel, meg plusz kamattal. Hát először, ha nem veszünk erről tudomást, és mondom, nem olvassuk el a leveleket, csak meg a felszólításokat, akkor ugye először ott kezdődik, hogy a bank símen ugye felszólít 90 nap után, minden szerződésben benne van, tehát nem sért banktitkot a bank akkor, mert a szerződésbe beleteszi, hogy amennyiben 90 napon túli késedelem keletkezik a törlesztésekbe, akkor ő jogosult ezt a követelést eladni egy faktoring cégnek, aki a behajtással foglalkozik. És onnan kezdve gyakorlatilag az eleve aláírja a fogyasztó, hogy én tudomásul veszem, hogyha 90 napos késésem van, akkor az én követelésem átadják egy másik szervezetnek.
önmagában ez az átadási procedúra azt jelenti, hogy egy másik fajta kategóriába keveredik át, tehát mondjuk egy 6-7%-os kamatkondícióval egy lakáshitelnél megcsúszik 90 napra, és átadja a bank a faktoring cégének, ami szintén pénzintézet. A pénzintézeteknek van egy olyan csoportja, akik tulajdonképpen ezekkel a megcsúszott, nehéz, tehát a bedőlt hitelekkel foglalkoznak, végrehajtással foglalkoznak. Még ott is van lehetőség, tehát hogyha átkerült a faktoring céghez a adósnak a követelés, tehát a követeléskezelőhöz átkerült, akkor a követeléskezelővel új szerződést lehet kötni, a szerződésben megint csak ugyanúgy rögzítik a határidőket, tehát föl kell velük venni a kapcsolatot, és el kell mondani, hogy nekünk ilyen, és ott már olyan fajta lehetőség is van, hogy azt mondjuk, hogy mi ennyit tudunk havonta fizetni, mert ezért vagy azért. Tehát gyakorlatilag egy megállapodás alapján tudnak részletfizetésben is megállapodni, csak ennek már az a gondja, hogy miután ez a faktoring cég egy kockázatos terméket kezel, ezeknek a kamatkondíciója körülbelül duplája az alapkamatnak. Tehát eleve egy magasabb kamattal kap esetleg részletfizetést. Ez vonatkozik egyébként a személyi kölcsönökre is, a folyószámlahiteleknél is hasonló eljárások vannak. Nagyon sok esetben segítünk egyébként a fogyasztóknak ilyen esetben, hogy milyen levelet írjanak, tehát megmagyarázzuk nekik, hogy mert néhány 100 000 forintos folyószámla hitelből követeléskezelőknél 600-700-800 000 forintos tartozás is keletkezhet, mert annyi költség rakódik rá. És utána már egyszerű megállapodni, valószínű, hogy 2 évig aztán fizetni fogja, vagy 5-ig, de mindenképpen kell fizetni, mert ha nem, akkor végrehajtáson, és a végrehajtásnak nagyon komoly költségei vannak. Az is előfordulhat, nincs kizárva, hogy a fogyasztónak jogos panasza van. Kihez fordulhat? Hát a fogyasztónak jogos panasza van, előfordul, és azért vannak egyébként az országban 11, úgy hívják, hogy pénzügyi fogyasztóvédelmi tanácsadó iroda, tehát gyakorlatilag majdnem minden megyeszékhelyen van egy tanácsadó irodahálózat, ahova be lehet menni, de a mostani törvénykezés szerint a banknak kötelessége fölhívni a figyelmet, hogy igen, forduljon, ha önnek ez az intézkedés, vagy a panaszlevélre adott válaszok nem tetszik, akkor menjen el a MNB fogyasztóvédelmi központjára, vagy valamelyik képviseletére, és megtalálja őket, tehát, vagy a pénzügyi békéltető testülethez. Tehát ezeknek a lehetősége megvan. Mi a tanácsadó irodákban azon dolgozunk, hogy ha ilyen bejelentések vannak, akkor ezeknek a szakszerű összeállításához, elkészítéshez adunk segítséget. Kölcsönfelvétel előtti kérdezfelelek. Ismerem a végső szolgáltatót, és tudom, hogy megfelelő engedéllyel rendelkezik. A választott terméket ismerem, és tudom kockázatait. A kölcsön megfelel a céljaimnak, így különösen az időtávnak és a kockázatvállalási hajlandóságomnak. Annyi részletterhet kockáztatok, amennyi még nem veszélyezteti a megélhetésemet. Ismerem a költségeket, díjakat és kockázatokat. Panasz esetén magyar hatóságok vagy intézmények eljárnak-e az ügyemben? Például MNB, PBT, OBA, BEVA. Aláírás előtt áttanulmányoztam a hitelszerződést, azt értem és értelmeztem. Tisztában vagyok azzal, hogy a múltbéli forint árfolyam nem jelent garanciát a jövőre. Ha egy kérdések bármelyikére nemmel válaszol, forduljon szakértőhöz, fogyasztóvédelmi tanácsadóhoz. A felügyelt intézmény szakértőjének véleményét az ügyfélszolgálat@mnb.hu vagy a piacfelügyelet@mnb.hu e-mail címen kérheti.
Köszönöm szépen megtisztelő figyelmüket, viszontlátásra jövő héten szerdán, kedden várjuk Önöket a tojásfestésre.